Faszom, beleverem, olyan kus van, hogy már húgyozni sem bírok. Tényleg kurva szarám így. Menjél már, ne stíröld a farkamat. Várj, a sáv felütötte magát! Hogy csinálhattál fel egy olyan picsát, aki még csak nem is a mennyasszonyod? Ott picsába! Tutira az ülőkétől esett teherbe, amire ráélveztél 1000%! Nem, mert pár hete keféltünk itt egyet Melo után. Mi? Hol? Itt, bent a konyhapulton. Fúj, az én asztalomon! E most mit csináljak? Hogy áll a szitu? Ő meg akarja tartani. Na basszus, te meg szakíts el Emmával és vedd el őt, mi? Nem. Akkor bemószerol nála? Nem. Na, Ácsi, már akkor hol a gond? Figyelj, te ennyire hülye vagy? Hát tök komolyan. Figyú, ha Becky nem akar tőled semmit, akkor meg mit rinyálsz? Nyugodtan mehetsz Floridába és élhetsz boldogan. Miközben a gyerekem itt figyel Jerseyben. Beszarás! Eleve miért van az, hogy mindig így beléd zúgnak a csajok? A legrontább görény vagy az egész földön, mégis párosával veszekednek rajtad a nők, szop ki a fasz. Figyelj, de ezt senkinek nem mondd el, jó? Kinek mondanám el? Most ne hülyülj, ez komoly. És Becky sem akarja, hogy tudjanak róla, rendben? Akkor nekem miért mondtad el? Figyelj, egy párszor átvertél már a múltban, de ez most más. Ez most tényleg fontos dolog. Ígérd meg, hogy tartod a pofád, mert ha megint keresztbe teszel, én esküszöm, a szart is kiverem belőled. A sereg is jön? Komolyan beszélek! Én is, baszott! Hol a hadsereg? Ígérd meg! Jól van, na, csak ne ránd cigány, mert te fasz! Ah, mi a faszom?